miatt, részben pedig azért, mert megszűnnek a helyi közösségi szolgáltatások. Az új rendszerben kódolva van, hogy a rászorulók a fekete munka felé fordulnak, ha ezt megtehetik, hiszen ekkora összegből egyszerűen nem lehet megélni. Összefoglalva, a Fidesz ezzel az intézkedés csomagjával konzervál egy másodlagos munkaerőpiacot, ahonnan nincs kiút. A Fidesz a munkavállalót bérrabszolgának tekinti, akinek nincsenek jogai, és egy 18. századi kormosarcú gyermekmunkás képét vetíti előre. A minimálbér alatti foglalkoztatás teljes mértékben szembe megy az egyenlő munkáért egyenlő bérelvével. Tehát amennyiben a munkaerő közvetítés során kiközvetítenek egy közmunkást, ő kevesebb pénzt kap, ezáltal kiszoríthatja az eddig bennlévő munkásokat a piacról. Ezek a megaprojektek, aminek előképét már lehet látni, ezek a nevezhetjük akkor dologházaknak, a kényszerfoglalkoztatásnak olyan részét képzi, amely egyrészt gazdaságtalan, és nem a fejlesztési céloknak megfelelően megy ki, hanem a kormány mindenkori akaratának megfelelően. Az látszik ebből a koncepcióból, hogy a Pintér Sándor lett az új szociális és foglalkoztatási miniszter. Nem a munkahelyteremtés, hanem a büntetés a cél. Az LMP ezzel szemben egy alternatívát mutat. Mi a jól képzelt, önállóan is piacképes, egészséges, kiegyensúlyozott, 21. századi munkaerő képét vetítjük előre. A közmunkaprogram csak átmeneti ösztönző lehet, és fontos és nélkülözhetetlen a kivezető funkciója a továbbfoglalkoztatás. Képzés és egyéni fejlesztés nélkül nem lehet egy közmunkaprogramot elképzelni, hiszen így bezárjuk őket erre a másodlagos munkaerőpiacra. Területi alapú fejlesztési tervek nélkül nem elképzelhető a források elosztása, nem lehet a központból Budapestről eldönteni, hogy melyik a jó projekt helyben. A foglalkoztatottak ne szakadjanak el a munkaerőpiactól, ezért szükségesek, mint mondtam, a képzések és az egyéni fejlesztések. Az álláskeresési járadék csökkentése egyrészt időtartamában, másrészt összegében elfogadhatatlan, hiszen ez egy biztosítotti jogviszonyon alapuló járulék, miközben, hogyha átlag 18 hónapig keres valaki ma Magyarországon munkát, az a 6 hónap, amire kapja ezt az álláskeresési járadékot, az vajmi kevés. A csökkentése, a összegének csökkentése pedig azt hozza magával, hogy nem tudja az egzisztenciáját fenntartani, hiszen az elmúlt években sajnos már tartalékait felérte. Összegezve az LMP sajnos nem tudja elfogadni ezt a koncepciót. Reméljük, a módosításokkal, a részletes vitában még lehet rajta finomítani. Köszönöm. Köszönöm, képviselő úr. A vezérszónoki felszólalások végére értünk. 2 percre, és megadom a szót Gúr Nándor képviselő úrnak, MSZP. Köszönöm szépen, elnök úr. Tisztelt képviselőtársaim, Talabér Márta azzal kezdte a hozzászólását, hogy az államadósság és az államadósságból kifolyólag kell olyan lépéseket tenni, akár a nyugdíjrendszer tekintetében, akár a munkavilágát érintő ellátások vonatkozásában, amelyek ezen törvénytervezetek keretei között megjelennek. Szóval, hogy tiszta legyen az alap, szeretném rögzíteni itt a beszélgetésünk elején, hogy az államadósság tekintetében, ami 53%-ra 80%-ra nőtt, ez a növekmény nagyjából úgy áll össze, hogy a 98-2002-es időszaknak a lakáshitelezési programja, amit én nem akarok elítélni, csak jelzem, nagyjából egy 4%-ot tett ki. Az a magánnyugdíj megtakarítási összeg, amelynek az elkobzására sort kerítettek, az oda elhelyezett pénzek vonatkozásában, ez egy 12%-os nagyságrendet tett ki, és azt is szeretném jelezni, hogy a válság időszakában felvett hitelek tekintetében 4%-nyi részarány az, ami a Magyar Nemzeti Banknál a kormányváltáskor jelen volt. Ez úgy nagyjából együtt 20%-a, 27-28%-ból. Csak azért szeretném jelezni, hogy kinek hol milyen része van ebben a történetben. De hát sokkal inkább érdekesebb számomra az, ami konkrétan a törvénytervezethez illeszkedik. Az, hogy ne segélyezzünk, hanem bért fizessünk, ez az én személyes értékrendemmel abszolút módon egybevág. Hosszú évek, évtizedek óta ennek a pártján vagyok.
De ennek az alapja az, hogy először munka lehetőséget biztosítsunk. Az elmúlt egy esztendő pedig azt mutatta meg a számomra és nagyon sokunk számára, hogy nem ebben, hanem a versenyszféra tekintetében sem képes a kormány a gazdaságpolitikai révén ezt megteremteni. Köszönöm szépen, elnök úr! Köszönöm szépen. További 2 perces hozzászólások következnek. Elsőként Túvi Kovács Béla képviselő úrnak adni a szót. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt ház. Az MSZP vezérszónoka szóvá tette, hogy maga ez a rendszer bevezetése még az is elképzelhető, hogy többe kerül, mintha a szociális segélyt fizetnék ki egyes részeknél. Ezért gondoltam, hogy szóvá kell tenni azt is, és egyértelművé kell tenni, hogy nem pusztán arról van szó, hogy munkahelyeket létesítünk, vagy munkahelyeket hozunk létre, vagy munkalehetőséget garantálunk, mert a munkanélküliség több annál, mint hogy kereseti lehetőség van, vagy nincs. A romboló ereje az nem kizárólag arról szól, hogy valaki anyagilag mennyire kerül lecsúszott helyzetbe, erről is, de számít az is, és nagyon sokat számít, hogy vajon képesek vagyunk-e olyan helyzetet teremteni, ahol a munkának van bizonyos értéke is. Erre persze az lehet a válasz, hogy milyen értéke van annak, ha valakinek árkot kell ásni. Én szeretnék egy példát hozni. Meg lehet teremteni, és meg kell teremteni ezt a fajta értéket. Én nagyon jól emlékszem arra az időszakra, amikor az én településemen is még, ahonnan én származom, egy egész széles társadalmi réteg tartozott az úgynevezett kubikusok világához. Megvolt a saját önbecsülésük. Tudták, hogy amit csinálnak, ott értéket hoznak létre. A kormány felelőssége, hogy olyan munkát kell tudnunk biztosítani, ahol érzi az, aki dolgozik, és ezt határozottan úgy gondolom, hogy meg lehet tenni, érzi, aki ott dolgozik, hogy valamilyen olyan értéket hoz létre, amely a társadalom számára fontos. Ez sok mindenben megnyilvánulhat. És ebben az esetben már egészen másként kell összevetni azt, hogy mi mibe kerül. Hiszen így egyes társadalmi rétegeket tudunk olyan helyzetbe hozni, hogy önmagukat fontosnak, és a következőkben a nemzet olyan részének tarthatják, amelyek hasznosak, értéket teremtők. Köszönöm szépen. 2 perce Gúr Nándor képviselőt illeti a szó. Köszönöm szépen, elnök úr. Képviselőtársaim, Túri Kovács Béla képviselőtársam az értékteremtés fontosságáról szól, Spaller képviselőtársam is szóba hozta mindezt vezérszónoklatában. Szeretném jelezni önöknek, hogy számtalan példa sokaságát lehet felsorakoztatni, ami ezzel párosul az elmúlt esztendők közfoglalkoztatási utamunkába programjai keretei között. Mondok önöknek példát, hogy világos és tiszta legyen. Például én volt választókörzetemben, Szendrő városában 10-15 cigány emberrel, akik hantlógerként, segédmunkásként dolgoztak, 3-4 szakember irányítása mellett idősek napközi otthonát építettünk, és jutottunk el oda, hogy ma ebben az intézményben 15-20 idős ember élheti tisztes módon a mindennapjait. Vagy éppen olyan típusú dolgokat hajtottak végre polgármesterek, ahol is, és megint csak 30-35 cigány emberrel erdőt telepítettek 100-110 hektár felületen. Ezek az erdők részben ma már kitermelés tárgyává váltak, és fejlesztés politikai források utolérésénél a saját források kiegészítő összegeként jelennek meg. Ezzel csak is azt akartam jelezni, hogy ha és amennyiben van szándék, van olyan ember, polgármesterek, vagy más munkairányítók, akik összefogják az embereket, a munkavállalási hajlandóság, a szándékkal bíró embereket, független a színüktől, hogy kékek vagy zöldek, attól függetlenül lehet eredményt elérni. Úgyhogy én először nem megbélyegeznék, hanem először mindig kísérletet tennék arra, hogy lehet-e. És ha lehet, akkor nyilván a társadalmi béke tekintetében is nagyobb eredményeket lehet elérni, mint azt az elmúlt esztendőben lehetett. Köszönöm szépen, elnök úr! Köszönöm szépen! 2 perce Pócs János hozzászólása következik. Elnök úr, tisztelt ház, köszönöm a szót! Hát Vágó Gáborhoz szeretem volna... Örülök, hogy megérkezett is. Tehát az előbb kétségbe voltam esve, hogy ön nélkül kell válaszolni az ön által felvetetteknek. Kedves képviselőtársam, hogyha valaki
nem csak a monitorból látja a világot, hanem mondjuk vidéken él, és ismeri a közmunkaprogramnak a részletét, én úgy gondolom, hogy egészen másként látja. Én például vállalkozóként szeretném elmondani a véleményemet, amikor számos esetben megkeresnek a közmunkaprogramban részt venni nem kívánó személyek, és úgy engem, mint más vállalkozókat arról próbálnak meggyőzni, hogy hát ők nem is akarnak dolgozni, aztán írjuk már meg, hogy nem feleltek meg. Tehát úgy gondolom, hogy ha ebből indulunk ki, már pedig egy jelentős rész erről szól, akkor az a felvetés az egyáltalán nem helyes. Igenis, az értékteremtő munkába való visszavezetésnek ez az egyetlen egy útja van. Nem igaz a gyakorlatban az, amit ön mondott, hogy nincs visszaút. Csak ez az egy út van. Csak ez az egy út van. És amikor lehetőség adatik arra, hogy valaki akár a vállalkozásban, akár gazdasági egységekben, akár az erdészetben részt tudjon venni a közmunkaprogram keretén belül, akkor az jelenti az értékteremtő munkát. Nem az az értékteremtő munka, amit számos esetben látunk és hallunk, hogy azok a személyek, akik este eldobják a szemetet, azok reggel összeszedik. Tisztelt a kivételnek. Tudom, hogy nagyon sok polgármester egyébként örömmel elmondja magáról, hogy 100-160 embernek adok munkát a közmunka keretén belül. Csak meg kell nézni, hogy az a munka, az mennyire hatékony, és mennyire vezet vissza a munkavilágába. Igenis az vezet vissza a munkavilágába, amikor valaki arra van késztetve, hogy az első adandó lehetőséget használja ki. És igenis vidéken, a vállalkozásokban szükség volna azokra az emberekre, akik most inkább kihúzzák, vagy az elmúlt évek alatt folyamatosan inkább kihúzták magukat a munka alól, azért, mert a közmunkában jobban megéltek, és kényelmesebb volt. Köszönöm a szót. Köszönöm szépen. Következő 2 perces Szűcs Erika, képviselőasszony, MSZP. Köszönöm a szót, elnök úr. Turi Kovács Béla képviselőtársamra szeretnék reflektálni. Soha nem mondanék ilyet, hogyha a segélyezés az olcsóbb, akkor csináljuk azt. Soha. Mert én nagyon jól tudom, hogy az elfoglaltság, a tevékenység, a munka, az emberi méltóság visszaszerzésének és az emberi minőség javításának az elengedhetetlen feltétele. Anélkül ez nem történhet meg. És azt gondolom, hogy nem én mondtam soha, hogy annak nincs értéke, ha valaki a település vízelvezető árkait kiássák, hiszen nekem egy Szabolcs-Szatmár megyei faluba elmondta a polgármester, hogyha ez az útamunkához program nincs, akkor sose tudta volna rendbe tenni, a 20 éve elhanyagolt, hozzá nem nyúlt belvízi vízelvezető rendszert. Én azt gondolom, hogy ebben az ügyben a felelősség kérdése a kormánynál nem úgy van, hogy neki kell megmondani, hogy mit kell csinálnia a közmunkásoknak. A kormányzatnak kell egy jó szabályozást csinálni, megfelelő forrást kell biztosítani, és olyan irányítási tervezési rendszert, ami, ahogy én a vezérszónoklatomban kifejtettem, elsősorban egy térségi gazdaság, egy térségi társadalom igényeiből táplálkozik, és azt próbálja meg magasabb színvonalon kiegészíteni, vagy kielégíteni. Erre érdemes pénzt költeni. Ezért nekünk abban teljes mértékben egyetértek Spaller képviselő úrral, hogy a közmunkák irányítási rendszere a jelenlegi formában, illetve ahogy 2010-ig eljutottunk abban, az nem kielégítő. Tehát a munkahelyi központok önmagukban nem alkalmasak erre a dologra, de egy másik modellt javasoltunk volna, majd ezt egy másik 2 percesbe elmondanám, ugye annak van előzménye, hogy milyen irányba lehetne menni, de a lényeg az, hogy mi a helyi közösséget tennénk ebben a dologban meghatározóvá, a foglalkoztatást azt helyben próbálnánk meg tömegesíteni, és nem az ország egyik végéből a másikba utaztatni, és hát azt kell mondanom, hogy nem megfelelő munka elfogadására is rákényszeríteni az érintetteket. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Következő 2 perces Karga Ákos képviselő úr, Fidesz. Köszönöm a szót, tisztelt elnök úr, tisztelt államtitkár úr, tisztelt képviselőtársak. A vezérszónoki körből Talabér Márta, fideszes képviselőasszony hozzászólásával szeretnék egyetérteni, ráerősíteni, szeretném hangsúlyozni, ez fontos dolog, hogy ugye a gyerekvédelem résznél hangsúlyozta a krízisközpontok létrehozásának a fontosságát. Szeretnék erre nagy hangsúlyt helyezni, mert ez szakmailag egy nagyon jó és egy nagyon indokolt vállalás, tervezet. A távoltartást a családok lakóhelyei jelenleg nem tudják betartani. Persze kérdés az egyébként, hogy ezek a továbbkerülő problémák a szociális
a rendszer, illetve hát a gyermekvédelmi intézmény rendszer és környezetében az ott dolgozó szakemberek számára mennyire okoz majd fejtörést, hiszen nyilván egy fenyegetőző családtag, akár pszichiátriai elmeállapotbeli problémákkal, akár mások folytán, hogyha randalírozik és fenyegetőzik ott az otthon környékén, nyilván ez a dolgozóknak, az ott levő embereknek, hogy a mindennapokat, a szükségletek betartását, illetve a szükségletek biztosításáról tudjanak gondoskodni, mert az élhetőségről ez nyilván fejtörést és nehézséget fog okozni. Van ennek a szakmai hátterét, feltételeit valamilyen módon meg kell teremteni, legalábbis gondolni kell rá. Van még olyan, ami szintén azt gondolom, hogy pozitív és fontos ennél a gondolatnál, ami a törvénytervezetnek ennél a részénél megtalálható. Majd a vita során még erről, ezekről szeretnék beszélni. Köszönöm a szót, tisztelt elnök úr! Köszönöm szépen! Következő 2 perces Vágó Gábor, képviselő LMP. Tisztelt elnök úr, tisztelt ház, köszönöm a szót. Pócs képviselőtársamra szeretnék reagálni, hogy így megszólított. Egyrészt szeretném jelezni, hogy jó magam is vidéken élek, másrészt közvetett tapasztalatom van az egyik legjobb barátomon keresztül itt a közmunkaszervezés kapcsán. Másrészt arra szeretném fölhívni a figyelmet, hogy nem azt kritizáltam, hogy a munkaerő kiszervezéssel van a probléma, a közmunkások kiszervezéssel, hogy valóban a helyi vállalkozások föl tudjanak pörögni, hanem azzal van a legnagyobb probléma, hogy itt minimálbér alatti foglalkoztatásra van lehetőség, 4 órás foglalkoztatásra van lehetőség, ami igazából nem megoldás hosszú távon. Nincsen kivezetés, mivel képzések, egyéni fejlesztések szükségesek ahhoz, hogy az a képzetlen munkavállaló ne maradjon ott abban a helyzetben. Másrészt az a legnagyobb probléma, hogy ezekkel a kiszervezésekkel nincs meg az a lehetőség, hogy valóban helyben a helyi gazdaságot fölpörgetve tudjon dolgozni, hanem itt akkor benne van itt is a törvényben, hogy amikor, és arra már Berta Szilvia képviselőtársam is felhívta a figyelmet, hogy itt van egy összeütközés, hogy akkor hány órás távolságnál is kell akkor szállást biztosítani. Itt arról van szó, hogy az ország egyik végéből a másikba különböző nagy projektekhez veszik igénybe ezeket a munkásokat. Hogyha valóban az lenne ennek a törvénynek a célja, hogy ott helyben, a kistérségben, a kistérségi fejlesztési célokra dolgozzanak ezek a közmunkások, akkor azt örülnék, megtapsolnám. De itt valóban az sejlik ki belőle, hogy itt a kormány egy olcsó munkaerőt lát a közfoglalkoztatókban, akiket ilyen nagyszabású projektekhez lehet alkalmazni, az ország egyik végéből átvíve a másik végébe. Hogyha tényleg a helyi gazdaság fejlesztését célozza elő, akkor itt ezt az utaztatós részt ezt ki lehetne hagyni ebből a dologból, és meg lehetne a helyi fejlesztési célokon alapuló, helyi vidékfejlesztési stratégián dolgozó közmunkásoknak a lehetőséget is adni. Köszönöm a szót! Következő 2 perces Turki Kovács Béla, képviselő úr, Fidesz. Tisztelt ház, én annak a reményében szólaltam meg az előbb, hogy világossá tehetjük. Maga ez a törvényjavaslat az én meggyőződésem szerint a feltételrendszerét határozza meg, és fogadja el egy jó feltételrendszerét annak, hogy működhessen, egyáltalán jól működhessen a közfoglalkoztatás. De magam is úgy gondolom, és ezt teljesen egyértelműnek gondolom, hogy a feltételrendszer csak akkor működhet igazán, ha megvannak azok a munkalehetőségek is, amely munkalehetőségek valóban értéket teremtenek, és egyben, és ez legalább ilyen fontos, annak, aki végzi, egyfajta eredményességi érzetet is ad. Ezért vissza kell térnem a fixa ideámhoz. Már azt hiszem ez az. Amíg nem teremtjük meg azokat a feltételeket vidéken, amelyek a szociális földprogram teljes körű és széles körű beindítását jelenti, addig bizony a munkahelyeket úgy kell megkeresni, és azoknak a feltételeit úgy kell sokszor talán kényszerű módon megteremteni. Meg kell teremteni tehát azoknak a jogi feltételeit is, amely a szociális földprogram megindítását lehetővé teszi. Ez lehet az, amely az elkövetkezendő időben már olyan munkát képes adni az embereknek, amely jövőt is garantál és biztosít. Olyan föltételrendszer mellett lehet ezeken a helyeken munkát végezni, végeztetni munkát, amely jövőt garantál olyan értelemben, hogy aki tartósan és jól dolgozik, annak lehetősége kell legyen arra is, hogy tovább lépjen.
A munka nem arról szól, hogy egyik napról a másikra elvégzem a feladatom, kényszerűen, aztán fölveszem a minimálbéremet, és valahogy tengetem az életem a következő napig, céloknak kell lenni. És ezeket a célokat a magyar vidéken csak úgy lehet megteremteni, hogyha végre megindítjuk azokat a programokat, amelyek a szociális földprogramnak egy elengedhetetlen lehetősége. Köszönöm szépen. Következő 2 perces Jámbor Nándor képviselő, Jobbik. Köszönöm a szót, elnök. A kormány oldalról elhangzott kubikus példára szeretnék reflektálni. Valóban 70-80 évvel ezelőtt volt egy rendszer, ami működött is, nem is, de az eredményeiben most nem menjünk bele, viszont az egyik legnagyobb vonzata az volt, hogy Magyarországot tömegesen hagyták el az emberek. Na most, hogyha ebben a törvényben differenciákat nem építünk be, tehát nem teszünk különbséget az érintettek csoportján belül, a középosztályból lecsúszó rétegek nagyszámú kivándorlására lehet számítani, és gondolom, hogy önöknek nem az a célja, hogy a fekete vonatok hordják az embereket körbe az országba, hogy az építkezéseken résztvevő dolgozókat szállítsa, hanem valóban szakembereket szeretnének, illetve olyan embereket, akik képesek és hajlandóak is dolgozni. Viszont a törvényben meghatározott feltételek ezt a középosztályból lecsúszó rétegek számára, akik igyekeznének visszakapaszkodni az elvesztett egzisztenciájukhoz, ezt nem teszi lehetővé, sőt számukra nem marad más kiút, mint az ország elhagyása. A 20-as, 30-as években, mikor a 3 millió kubikus országa voltunk, akkor is elhagyták rengetegen az országot. Most, mikor kinyílt a világ, az Európai Unióban szabadon vándorolhat a munkaerő, gondolják önök, hogy sokan, akik még ezt nem tették meg, és ragaszkodtak az itthonmaradáshoz, más alternatíva révén nem fogják ezt megtenni? Kérem, gondolják el, és módosítsák a törvényt, gondolkodjanak el, mi is fogunk ehhez kapcsolódó a módosítást beadni. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. 2 perccel Varga László képviselő úrat illeti a szó. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt képviselőtársaim, tisztelt államtitkár úr. Mint ahogy képviselőtársaim a szocialista frakcióban elmondták, mi feltétlenül elkötelezettek vagyunk abban a tekintetben, hogy családonként legalább egy kereső legyen, ha kell, akkor közmunka keretei között, és egyébként tisztességes bérért, tehát legalább a törvényben garantált minimálbért kapja meg az illető. Ez a foglalkoztatás pedig az év nagyobb részére terjedjen ki, ne csak 1-2 hónapra. Mert hogy így lehet tisztességgel kenyeret tenni az asztalra, önök ezt a lehetőséget a Út a munkához program szétverésével elvették. Ez jól látszik, hiszen a vidéki kis településeken, vidéki önkormányzatokban ennek a jelei tapasztalhatóak. Vidéki polgármesterek erről tájékoztathatják önöket is, vagy egyébként, hogyha éppen vidéken vannak az önök polgármesterei, akkor a másik oldalról ezt érzékelik is, csak itt fent nem merik éppen bevallani. Én azt mondom, hogy megvédeném azokat a vidéki polgármestereket, akiket önök indirekt módon folyamatosan szídnak. Rengeteg értékteremtés volt éveken keresztül ezekben a programokban. Én magam is, egyébként még egy vidéki nagyvárosban, Miskolcon is, egy választókörzet keretei között rengeteg ilyen típusú munkát meg tudtunk oldani. Tehát a játszótér felújítástól a padfestésen át sorolhatnám, amik valós, valós értéket teremtettek, ezt nem vitatnám el. És ráadásul meg mondjuk ki, települési üzemeltetési feladatai is voltak ezeknek a közmunkásoknak, akik még egyszer tisztességes bért tudtak hazavinni. Ezek a települési üzemeltetési feladatok sok helyen most nincsenek ellátva. Például Miskolcon is egyébként derékig ér a gaz rengeteg helyen, és azt hiszem, hogy ez is probléma. De hát abból a szemléletből egyébként, hogy belügyminisztériumhoz rendelik ezt a kérdést, jól látszik, hogy önök nem értéket kívánnak teremteni, nem ezeknek a családoknak az asztalára kívánnak kenyeret tenni, hanem rendészeti kérdésnek tekintik ezt a dolgot, úgyhogy ez a problémánk ezzel a kérdéssel. Köszönöm szépen. Köszönöm, képviselő úr. 2 percre Karga Ákos képviselő úr, Fidesz. Nehéz és fontos kérdés az, ami itt előttünk van, és
fontos problémafelvetések hangzanak el, amiket érdemes átgondolni. Ha megengedik, akkor én továbbra is ennek a kicsi, látszólag kicsi, de fontos területnek a dolgát fordítanám tovább a közös tudás gazdagodása és a jó döntés meghozása érdekében. Ugye arról beszéltem, hogy krízisközpont, ez egy szakmailag jó és egy indokolt dolog, ez a jogszabályban, legalábbis a tervezetben szereplő javaslat. Ugye van ennek egy olyan része, hogy a bántalmazottnak minősülő szemét és az azt a vele egy háztartásban élő szemét, akinek tartására jogszabály vagy szerződés bírósági határozat alapján köteles. Ez egy látszólag kicsi terület, de ez egy fontos dolog. Megint azt mondom, hogy ez egy nagyon pozitív elem, hogy ha egy édesanyja veszélyeztetve van, őt különböző atrocitásnak van kitéve, de egyébként az ő számára feladat az, kötelesség, hogy az ő szüleit, akár édesapját, édesanyját, szülőjét vagy szüleit szülőtartási kötelezettség okán is, vagy hát egyszerűen csak az emberség okán is gondozza, akkor ugye megadja a lehetőséget ez a tervezet, illetve utal arra a tervezet, hogy nem csak a bántalmazott anyuka és a gyermekei, hanem akkor az ő szülei számára is ez a krízisközpont megoldást jelenthet. Azért ennek van a pozitív tartalmon belül megint egy olyan rész, amit tovább kell gondolni, hiszen ez költség tekintetében azért nem egy egyszerű megoldás feladat az ellátó rendszer számára. És még egy apróság, akkor így be tudom fejezni ezt a gondolatot, hogy ugye szerepel itt az 5 éves időtartam a félutas házszolgáltatásnál. Ez is egy pozitív dolog, egy pozitív elem. Azért remélem egyébként, hogy a szakmában dolgozó kollégák, illetve az élet az úgy hozza, hogy ezt az 5 évet nem kell maximálisan kihasználni, hiszen ez egy hosszú idő, bizakodunk mindig a rövidebb időben történő megoldásban. Köszönöm a szót, elnök úr, köszönöm a türelmüket. Köszönöm szépen, képviselő úr. 2 perces időkeretben Pál Tibor képviselő úr következik. Köszönöm a szót, elnök úr. Tisztelt képviselőtársaim, én hallgatva a vitát, én nagyon fontosnak tartom azt megállapítani, és talán egyességet is tudnánk abba kötni, hogy a munkanélküli az egy gyűjtő fogalom. Az egy olyan halmaz, amiben benne találhatok azok az emberek, akik akár évek óta, vagy nagyon régóta, hosszú idő óta nem tudnak bekapcsolódni a munka világába. Lehet, hogy nem akarnak, lehet, hogy azért, mert rossz helyen laknak. Benne vannak ők is, de ebbe a halmazba benne vannak azok, akik egyszerűen végezték a munkájukat tisztességesen, és légüres térbe kerültek, mert a piac valamiért kidobta őket, megszűnt a munkahelyük, megszűnt az adott cég. De ide tartoznak azok is, akik képezték magukat, akiknek szakmájuk van, érettségük van, diplomájuk van, és mégsem találnak a megfelelő munkát a maguk számára. És nagyon sokat lehet még sorolni, mondjuk épp átszervezés miatt elküldött köztisztviselők, vagy éppen iskola bezárás miatt munkanélkülivé vált tanárok, vagy az iskolát kiszolgáló személyzet, tehát olyan, akik valóban kvalifikált munkaerőként jelennek meg a munkaerőpiacon. Ha ma egy önkormányzat kiír pályázatot valamilyen munkára, hát azt kell, hogy mondjam önöknek, több száz pályázat érkezik, igazán nem is lehet eldönteni, hogy melyik a jó, mert valóban több száz nagyon jól felkészült munkaerő jelenik meg. Az a kérdés, hogy az ő számukra valójában mit üzen ez a törvénymódosítás? Mit mond az ő számukra az a szabályozás, hogy majd mindenféle munkát el kell vállalni iskolai végzettségtől, felkészültségtől függetlenül, és lehet, hogy az ő számukra az lesz a megoldás, hogy akkor, ha átmenetileg kerültek ilyen munkanélküli helyzetbe, akkor menjenek és kubikoljanak, ahogy itt hallottuk, vagy olyan munkatáborokba vegyenek részt, amiről itt szóltak képviselőtársaim. Hát azért azt gondolom, hogy az ő számukra ez nagyon sértő. Tehát jelzem, hogy próbáljunk meg úgy beszélni, hogy van egy rész, aki vélhetően a végzettsége miatt, lakóhelye miatt foglalkoztatható ilyen értékben, de van olyan, aki nem, és a velük való foglalkozásra semmit nem mond ez a törvény. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. 2 percre Pócs János képviselő úr, Fidesz. Köszönöm szépen, elnök úr. Tehát képviselőtársaim, szeretném még egyszer utalni arra, bár gondolom, hogy mindenki csak mondja a maga mondókáját, hogy miért baj az, hogyha a közmunkaprogram a 4 órás műszakban dolgozik, és arról beszélünk, hogy minimálbér alatti. Miért természetes az, hogyha valaki elmegy egy gyárba dolgozni, 3 műszakban felelős munkát végez, 3 műszakban, és az ugyanannyit keres, mint hogyha a közmunkában dolgozik valaki. Nem éppen az motivál arra,
hogy el kell vállalni és el kell fogadni minden munka lehetőséget, mert az értékteremtésbe való visszavonulás, mint az, hogy többet keresek azzal, hogyha ülök a fa alatt. Az utaztatást, az, tisztelt képviselőtársaim, hát egyértelmű. Az utaztatás arra vonatkozik, amikor valaki helyben nem tudja a közmunkát megoldani, vagy valaki helyben nem akarja elfogadni azt a munkalehetőséget, ami éppen egy vállalkozásnál vagy gazdasági egységnél adódik. Mert igenis van ilyen. És képviselőtársam, amikor arról beszél, hogy szétverte a kormány az út a munkába programot, amikor arról beszélnek, hogy szétverte